sellő partra vetődik. A dagat sellő. A dagat sellő kategória győztese, Gabika! Fennmaradt a papucsom. Mondtam, hogy följön a víz tetejére. Hát most mit csinálják? Én most videózok, nem érek rá. Most én vagyok Makkároly. Hát. Lépjébe is tett ki. Bonyolult, mi? Hát ezt figyelj, ez munkai baleset, jelentenünk kell a kikötői hatóságnak, és visszaadják a jegyárt. Hát ez teljessége. Jusszika, te ez mit szólsz? Gabi nem tud ki. És megpróbálnak papucs nélkül. Ez hülye. Nincs ennyi film a gépbe, hallod? Kikutya ott nagyon jól van, Gabika meg nem tud kijönni. Ez a kikutya. Figyelj, holnap visszajövünk, érted, jó? Itt fogsz küzdeni a papuccsal. Na jó van. Na, meg utoljára. Ott jön a kedvenc gépem. Hogy most menni fog? Jó. Most meg lesz. Tényleg sikerült? Két papucsa? Igen, Remek. ez lecsúszik a lábadon. Csodálatos, jó van. Nézd, mi hamar felfújták a szupot. Onnan én.